legkomolyabb. Ma bejött 1400 ember. Megjöttem! Sziasztok, bátyák! Gyertek, gyertek! Gyere! Gyere, bátya, gyere! Most ünneplés, majál is következik. Ünnepelünk, mulatozunk, gyerekek, ünnepi hangulatok vannak. Elhiszitek ezt? Nincs demotiváció! Egészség, gyerekek, ezt ma elszívjuk egybe, vagy kettőbe. La gusta marihuana, la gustas tú. Üdvözlök mindenkit, ez itt a cellám, ami eddig volt, és most fel fogjuk oldani ezt a gyászpusztulat átkot valahogy. Ha tudnám, hogy a faszomba kell levenni ezt a effektusokat. Mindjárt próbálom. Na, szóval mai nap ünnepelünk, mint látható, ünnepelés majális, azon kifolyólag, hogy nem hagy nyugodni az algoritmus, és elértük a 30 ezret. Egy hét alatt. Úgyhogy az Isten bassza meg. Szóval arra gondoltam, hogy jövök is tekerek veletek legalább két blantot, és ezt ennek öröméért szépen itt el fogom veletek fogyasztani, megkoronázva ezt a pillanatot ezzel a most éptem le, de valamilyen zöldalmás blantokkal, úgyhogy lehet hozzászólni, lehet ócsárolni, lehet bármit csinálni. De én ezt most itt el fogom szívni. Ezt. Oké? Addig fogok itt ülni, ameddig ezt el nem szívom. Úgyhogy lehet, hogy itt leszek egy órát, lehet, hogy itt leszek kettőt, nem tudom. De ha ti is itt lesztek, akkor együtt ünnepelünk. Elkezdem előkészíteni a hozzávalókat, még egyszer mindenkinek nagyon szépen köszönöm, még annak is, aki utál, köpköd, stb., mert gyakorlatilag hozzájárultak ehhez. Tehát én mindenkinek most ma csak köszönni tudok mindent, azt is, hogyha a jó kurva anyám, teljesen mindegy, én most ünnepelni jöttem ide, mert ilyet én még nem basztam. Érted? Amióta internet van, azóta én létezem, geci. De én még ilyet nem láttam. Azaz tudtam, hogy van ilyen, csak itt a faszom se gondolta, hogy majd pont én, aki shadowbannolva vagyok állandóan, majd én fogok egy ilyen történetbe beleesni, de hát ez van. Szakmai ártalom. Rá kell akkor most durván gyújtani. Jó? Most egy ilyen adagot ezt most így megpippentem. Fátya! 30 ezer! Íj, mora! Na, ez már nice. Very juicy. This is overizz. What it is? This is amnézia. Nem amnézia, ez lemon. Szóval szativám van. What is optimale? Optimale, big szívásokra optimale. Lemon haze. It is what it is, nem kell, már most már van csigám. Azt nem értem, hogy miért van ez vissza kifordítva, ez a gyász. I don't know. Másik is így ki van tekeredve, gec? Az is ki van tekeredve.
Hogy verjem az anyádba bele. Na jó van. Mindegy. Megoldjuk. Figyelj, olyan nincs, hogy nem oldjuk meg. Hát... Te baszna. Oldjuk. Bátya! Na, először is tömörítünk. Kurva régen csináltam blantot, de... nem lesz ez gond. Nem lesz ez... Ah, már gond van, geci, elszakadt. Látjátok azt az agyi éreremet itt? Az is elszakadt, geci. Kurva anyád! Very nice, very nice. Figyelj, legszarabb esetben becsavarom cigibe. Leszarom, nem érdekel. I don't give a fuck. Sőt, be is kéne csavarnom már az egyiket, nem gecizni, bazd meg. Hát könyörög. Nem látod, hogy könyörög? Bazd meg. Én meg itt húzom az időt. Hát a jó büdös kurva anyámat az. Hát mit képzelek én magamról? Majd én blantozgatok. Majd mindjárt megtekerem, a számba veszem, meggyújtom, azt majd, hogyha meg tudom tekerni a blantot, akkor meg lesz tekerve a blant. Ha nem, akkor meg majd megtekeri magát, bazd meg. Hát a faszom ki van. Hát mi ünnepelünk, bazd meg. Ünnepelünk. Mi az, hogy nem szívsz? Már, most. Mit képzelsz magadról? Egy. A picsába. Lehet jobb is. Lehet jobb is így. Majd meglátjuk. Összehasonlítjuk a kettőt. Minden esetre nem kellett volna elszakítanom. Elnézést. Very nice. Very nice. Iknád is nem. Na, megérkeztünk, geci. Most összekaparom itt megint, hát még ez is bőven elég egy brantot, de tök mindegy. Just in case. Mindjárt még darálok hozzá. Szóval, anyway, thank you so much everybody who's follow this fucking site and makes me 30,000 followers. Thank you so much. This is a very good, very, very big. Thank you guys. Na, nektek is köszönök mindent, és mindenkinek, mert hogy a fele ti vagytok, ám bár picit szégyenletes egyébként, hogy gyakorlatilag egy hét leforgása alatt a világ behozta azt, amit ti 8 év alatt voltatok képesek. Bocsánat. De ez a valóság, meg ez az igazság. Tehát, hogy gyakorlatilag egy hét alatt bejött 2000 vagy 2500 amerikai, 1000 mexikói, 500 brazil, 500 táj, és még így sorolhatnám, de pakisztáni, meg indiai nincs közötte. Üzenem ezt azoknak, akik egy-két ember volt, aki beírkált, hogy valaki biztos, hogy viccelődik velem, és viccből vesz nekem 10 meg 20 ezer követőt. Normális vagy? Ki a faszon költene rám 500 meg 1000 dollárt? Csak azért, hogy pimpelje az oldalamat, ami utána még ki is derülne, meg még gáz is lenne, mert az látszik, hogy milyen profilokból áll össze. És az ilyen kamu profilok nem fognak neked folyamatosan kommentelgetni, meg egy videóra 50 ezer reakciót nyomni, meg megosztani 4400-szor vagy 5000-szer. Tehát ne haragudjatok, de valamiért betalált az algoritmus. Kurva nagy mákon van, kibaszott nagy mákon van, valószínűleg. És ez ebből fakad, hogy gyakorlatilag egy hét alatt megduplázódott a követőszámom. És én ennek azért örülök annyira, nem azért, mert ott van most, hogy 30 ezer az ott lesz. Nem ez a lényeg. Az a lényeg, amit én az elemzések oldalon látok. Az, amit ti nem láttok. Az a lényeg. Hogy én mennyi embert érek el, milyen reakciókat váltok ki, mennyi ideig, és így tovább. Nekem ez a lényeg. Úgyhogy még egyszer köszönöm. Legfőképpen azoknak köszönöm, faszom ebbe a sapkába már. Legfőképpen azoknak köszönöm, akik itt vannak kezdetek óta, és osszák a tartalmakat, osszák a bejegyzéseket, meg amit kell, meg ami fontos, főleg társadalmilag, mert ennek a felvállalása, ez a fajta felvállalás, csak akár interneten, csak akár social médiában felvállalni azt, hogy te ez mellett állsz. Felvállalni azt, hogy neked ilyen oldalakat lájkolsz, és azt esetleg mások láthatják, hogy te mit lájkolsz.
ez önmagában egy vállalás, önmagában ez tiszteletre méltó. Mert miért? Mert a népességnek a legalább 70-80, lehet 90%-a erre alkalmatlan és képtelen. Úgyhogy veregessétek így meg a vállalatokat, ahogy én szoktam, és dicsérjétek meg magatokat, hogy ti büszkén vállaljátok a véleményeteket. Ennyi. Úgyhogy igazából ez azért ünnepelés szerintem mindenkinek, mert én semmiképpen nem tartozom a mainstream tartalomgyártók közé, én azt gondolom, lehetne belőlem simán egy hörbi, negatív értelemben, de azt gondolom, hogy nem vagyok egy herbi, vagy hörbi. És ez egy választóvonal, viszont az is egy választóvonal, hogy én nem script alapján videózok, nem jelentkezek belőle nektek. És így tovább, és így tovább. És ebből mégiscsak kijön valami olyan potens dolog, hogy az hihetetlen, mert igazából általában pont az olyan underground jelenségek, mint amilyen én vagyok, vagy az ilyen underground csatornák YouTube-on is, akik ilyen hát általánosan elmondható 20-30 ezer követő alatti csatornák, van akinek csak 5 ezer van, nagyon durván komoly és jó tartalmat gyártanak, és általában azok az embereknek van 100 ezernél több feliratkozójuk, akik alá rendelték magukat az adott közösségi oldal metájának. Pont, kész. Én ezt úgy kezdtem el, hogy már pedig ami meta, az nekem kuka. És ez nem azt jelenti, hogy nem figyelek oda bármilyen scriptbeli vagy metabeli dologra, amikor építem a közösségi oldalaimat. Egész egyszerűen nekem az volt a legnagyobb motivációm arra, hogy vlogoljak, vagy bármiképpen megnyilvánuljak ez így az interneten, a hangommal, a szavammal, a gondolataimmal, az arcommal, a gesztikulációmmal, hogy tudjak valami olyat mutatni, real, ami manapság már kihalóban van, nincs, nem létezik. Mert nem áll érdekébe az embereknek, nem, nincs divatba, nem úgy van összerakva a világ. És ez egyben sokkoló is tud lenni, és egyben szeretetleméltó is tud lenni. Én azt gondolom, az őszinteség és a nyers megnyilvánulás. Az, ahogyan én például bizonyos, felsőbbrendű dolgokat, mint mondjuk egy kanabisszal kapcsolatos orvosi, tudományos összefüggés talajra tudok hozni nektek, és érthetően paraszt szinten el tudom nektek mondani. Én ezt tartom magamban értéknek. Semmi más. Kinek van a szünnapja? Dávidnak, majd júliusban lesz. Így van, köszönöm, Cynthia. Én Ihrek vagyok. Úgyhogy nekem júniusban van a szünnapom. Ez most nem szünnap, Cynthiám, egészség, hanem ünnepelünk majális, mert ilyet Isten nem baszott, hogy nekem, aki szét vagyok tiltva, mit tudom én, meg igazából most az elmúlt fél évben azért már osztogattam megint elég sok tartalmat, mert láttam, hogy van értelme egyébként, és ez is jött be, úgy látszik. Pedig tavaly eltökéltem magamba, hogy hiába van nem tudom 3-4 social media oldalam, leadtam csúnyán mondva a nagy részét bérbe, hozzáadtam jogokat másoknak, hogy tudják üzemeltetni, mert én úgy voltam vele, hogy engem már nem érdekel, 10 év után nem fogok mémeket, meg mindenfajta fasságokat osztogatni, pláne amikor osztok értelmes tartalmat, vagy értelmes dolgot osztok meg, arra semmilyen fajta igény nincs láthatóan. Tehát szórakozásra van igény elsősorban Magyarországon, a Facebookon, cannabis témában. Minden más, ami tudományos, vagy érdemi lenne, vagy szociális lenne, azt az emberek nem akarják nagyon befogadni, mert az a baj, hogy már így is tele van a faszuk azzal, hogy még mindig nem legális, és még mindig egy csomó embernek úgy kell élnie, ahogy én nem fogok, és leszarom. Azoknak az embereknek, akik remegnek otthon, és nem mernek kimenni az utcára, jointtal a kezükben, mert félnek attól, hogy rendőrbácsi megtámadja, és megerőszakítja őket bürokráciáilag, és utána majd mehetnek mindenfajta elterelőkre, ahol Fidesz puttony, mindenféle mágusok próbálják átneverni a CIA-t, és arra késztetni akár egy gram heroinért, hogy utána szavazzon a Fideszre. Üzenem, hogy ne félj, dugd a seggedbe az ujjad, a másikat meg a szádba, te menjél ki egy jointtal a füled mögött, és gyújtsd meg azt a jointot. Ennyi. Egyébként, amióta hazahoztak Amerikából, csak megsúgom. Most már eltelt annyi idő, hogy szerintem nyilatkozhatok erről.
úgy szokták ezt mondani, gyakorlatilag 5 éven keresztül stabilan, folyamatosan beállva jöttem-mentem mindenhova. Mindenhova. Tesco-ba, pékségbe, rendőrségre, hova még, nem tudom, mindenhova. Tudod? Full betép, ezt szar a szét. Romon! Érted? Senki nem kérdezte meg tőlem, hogy be vagyok-e állva. Pedig be voltam, mindig. Most is be vagyok. Úgyhogy erről ennyit. A remegésről, meg a félelemről, meg arról, hogy nem vállalt fel a véleményedet, akár a családodba, akár a social media. Hogy igen, azoknak még nagyobb köszönet, és jár, akik akár csak egy percet arra szántak az életükből. Nem csak annyit, hogy igen, én ezt megosztom, én ezt a bejegyzést, igen, én lájkolom ezt az oldalt, igen, én lájkolom ezeket a bejegyzéseket, hanem azt mondja, hogy figyelj már, nekem van egy kis energiám, bazdmeg, hogyan tudnánk hasznosítani, hogyan tudok nektek segíteni. Akár csak azzal, hogy az egyik oldalon minden nap kiposztolsz nekünk egy bármit, mert az is energia. Ahhoz is agy kell, agy, idő, jelenlét, kedv, mindenek fölött. És ezeknek az embereknek dupla köszi, akik bármiben az elmúlt időszakban segítettek, vagy segítették a munkámat, akár itt, akár a 420-on, akár a CSC Hungary-n, teljesen mindig, akár a DC-n, akár a YouTube-on, akár a beatmakereim, akikkel most is dolgozok, meg a rapperek, meg lesznek újak, akik még eddig nem voltak, meg régiek is, akik már voltak. Úgyhogy gyerekek, mindenkinek, aki részt vett valamilyen úton, módon ebbe, és segített bármivel, ha fizettem érte, ha szívességből tette valaki, teljesen mindegy, mindenkinek nagyon szépen köszönöm. Hogy gyakorlatilag nekem ez 5 évnyi munkámba telt volna. Innentől fogva. Kb. Hogyha nem erőltetem meg magam, hanem csak a saját kis ütemembe dolgozok ezért. Vagy úgy, hogy közben leszarom, hogy ezért dolgozok, hanem csak csinálom. Tehát, what the fuck? El kell, hogy mondjam, hogy az első hazugságom megtörtént, mert nem fogom elszívni ezt a mennyiségű füvet, mert kár lenne, mert jó. Kár lenne, mert jó. Egytől meg vagyok rakva, úgyhogy remélem, hogy azt, amit ledaráltam, azt itt el fogom tudni veletek szívni, mert hát én ezt el nem szívom most. Mert miért? Mert csak egy kibaszott pazarlás lenne. Fogom, betekerem a gecibe egybe, elszívom a gecibe egybe, és ugyanúgy rohadtul be fogok állni egybe, és ugyanúgy egyszerre fogja ledolgozni a szervezetem, holott ebből be tudsz állni. Hát most ez nem tudom, hogy mennyi, de satsza, már csak azért is, satszoljátok meg, hogy mennyi fű van ebbe kb. Én nem szoktam méregetni, meg nincs is mérlegem, de én azt mondom, hogy általánosságban ez legalább egy ilyen 5, de lehet, hogy olyan 8 gram fű. Eléggé kompakt. Tehát nem egy ilyen szálas történetről van szó, kicsi apró szemek, vannak nagy szemükbek is, tehát van ekkora is belőle, de én direkt ebbe beleraktam a kicsiket, az aprókat, de egy szó mint 100, tippeljétek meg, hogy ez mennyi lehet. Én azt mondom, hogy szerintem 8, amúgy. 5, 15, 10 gram. Jaj, kell szereznem mérleget, modek. Bátya! Megkomolyan kínai mérleg! 3 euró! Bácsa! Nagyobb! Bácsa! De most nem arra jó lesz, bazdmeg, hogy megmérjük. Na. Hogy ne lenne jó? Legjobb? Na, hallani akarom. 6, 10 plusz 6, 4, majd meglátjuk. Aki eltalálja, figyeljél, bazdmeg! Mert volt, aki már korábban nem vette át. Gyász, figyel a lelki világodat. Bár mondjuk, dehogyis. Úgy gondoltad, hogy majd megmarad nekem, köszönöm. De! Aki ezt eltalálja, hogy mennyi gram van ebben a pohárban, most itt nem on hész. Nyomjátok, bazd meg! Annak majd kisorsolok egy packot. Nem ilyen packot, de valami ajándék packot. Bögrét, pólót, valamit okosítunk. Megígérem. Megígérem, bazd meg! Érted? Én. Meg ott hátul az a szárdízel guba festmény. Ő is megígéri neked, érted? Megígértük. Na, gyerünk, mert le fogom zárni a szavazást. Meg el fogom szívni, még szívok majd belőle, és akkor már nem annyi lesz, úgyhogy mondjátok. Eddig, ameddig elszívom, addig van időtök nyomni, hogy hány gram. Telesop, legkomolyabb kínai, 3 eurós, mérlegek, legkomolyabbak.
from China. Na, számolunk vissza 30 másodperc. Gyerünk! Hú, bátya! Nagyon jó. Bepippantottam. Az a helyzet. Nagyon bepippantottam van ezt a... Nagyon erős. Nagyon erős van ezt a... Na, gyerekek, ezt leblokkoltam, most ugrik a béka a tányérba. No, legkomolyabb kínai mérlege. Na, kérem a lássam, ezt ide kiborít, és akkor mérünk. Egyszer, mert hogy egy... Várjál? Bátya! Kész. Nem ma kezdtem. Tegnap. No. Szépen visszapakolászom. 1-2 tized gramm az itt kerekítés szempontjából az nem mérvadó. Bár mondjuk lehet, hogyha valaki totál pontosan eltalálta. Itt is van még, itt is van, itt is van, itt is van, és ennyi. Én már tudom. Én már tudom, és csak hogy ne legyen. Itt nincs csalás, gyerekek, jó? 9,3. Oké? Das ist 9,3 gram lemon haze. Szóval, azzal együtt, amit én ide tettem, meg már elszívtam, papának a keze, na, 10 grammos kezek, legkomolyabb 10 grammos kezek, rutin, év, ennyi. Hát most újra ráteszem, mert ugye levontam róla az üveget, most 9,2-t mutat, de 9,3-at mutatott az előbb gyerekek, úgyhogy úgyis azok közül fogok választani, aki először írkált, látom a videónak a timeline-jához arányosan, hogy ki mikor írt. Úgyhogy most már ne írjatok. Köszönöm szépen. Aki 9-3-at írt a végén, mindenki valószínűleg elbukta. Nem tudom, hogy még kinyert, vissza fogom nézni, és az alapján ki fogom írni. Olyan még nem volt, hogy én valamit ki nem sorsoltam volna, és azt nem kapta volna meg az illető. Na de egy szó, mint száz, hogy ez az érdekesség volt. Gyerekek, akartok mérni nagyjából egy tízest, fogtok egy ilyen poharat, ez szerintem boros. Vagy brand is. Faszom se tudja, de kb. Vágod, bátya? Ennyi. 10 grammos kezek. Nem tudok ehhez mit hozzáfűzni. 10 gramm, most is 9,2. Most is 9,2. Igen, valószínűleg aki 9-et írt az elején, vagy 9 felett, hát ott igen. Ott a 9 fél, ha valaki 9 felett írt már az elején, az valószínűleg nyert. Az valószínűleg nyert, hogyha... Hát, vagy hogyha valaki közelebb írt, mondjuk 9-2-t, vagy 9-3-at, de hogyha nagyon nagy lesz a versenyzi, akkor több nyertes lesz, oké? Okay? Nem vagyunk zsidók. Oké? Okay? Rajtam nem újjon. Így is mindenki, aki már valamit kapott tőlem, azt szeretettel használja, széthasználja, úgyhogy én ezt imádom. Imádlak titeket. Tiktekekt. Úgyhogy most van ezt a kedvéért, tekerek megint egyet, hát ha eljön hozzám a szökőkúthoz tortát hegeszteni az erdőbe. Jó, most addig beteszem nektek az egyik kedvenc mesémet, amit már nagyon régen hallottam. Oké, okay. Ameddig megtekerem, csak addig. Ma elmesélek nektek egy mesét, de csak akkor, ha nem ijesztek meg. Ez az eset egy aranyos kicsike kislánynak történt meg, aki az erdő szélén lakott. Egész nap fágott, tortát hegesztett a kertben, így hát estére mindig nagyon álmos lett. Egyik este azonban nem ugyanazt álmodta, amit szokott. Azt álmodta, hogy az ágyához odaülekedt egy kis küklopsz. A küklopsz fölé hajolt és mosolyogva nézi őt.
Ekkor egy váratlan pillanatban a kriptos belenyúlt a saját szemében, tárkolyatta a szemgolyába, kiszárja. Csak úgy tartott a szemgolyóba, kiszárja, tárkolyába, kiszárja, és megnyitott a kriptos nevetve, dolgozta rá a szemébe. Kiszárja, riadtan kiszaladt a ház elé, lassan elindult az erdőbe. Sietkezett a lábot a fák között, amikor a köttel alakokat látott mozogni. Ezek az alakok egyre közelebb jöttek. A kiszárja rémülten figyelte őket, azok meg egyébként folyatták a fűzsérőket a kiszárra. A kiszárja sikított a trollt csoportosan röcsölték a fűzsérőket a kiszárja ruhájára. A kiszárja elszaladt előnük, messze-messze sietett. Nagyon megrémült és elfáradt, gondolta meg ilyen egy fa alatt. Az egyik fa kettesen hívta. Gyere ide kiszárja, ülj ide! A kiszárny oda sétált hozzá, a fa pedig érte elhúgyozta a kiszárnyt, így húgyozta a kiszárnynek sikított, segítség! Lehúgy az a fa! Lehúgyozta a fa a kislányt. Hallottad? Lehúgyozta a fa. Ez az egyik kedvenc egyébként. Meg a 3 deci kömény magyar, de lacson legény vagy boldi, zsár, cseleszmokától eskocsá, új pipálod a pipát, aki nem lépett szerelnek a pincset testére, túlosítás, megkosítás, kamerzakét téged, és szépen nincs a mefekete, a jóisten teremtette szíva magadat Istenbele, a jóisten pecegtesse, ha megetted a babot, vedd anyádba a faszod, kinyújtom a karomat, bekapod a káromat, inkább legyek kodú szegény, csak a károm legyen kemény. Ja? Vagy mi? Ja. Tehát, hogy az ilyeneket én nagyon szeretem. Nagyon. Nagyon szeretem. De hogy vagyok szét bátya. Most vezettem 800 kilométert, leültem, és elszívok 2 teli cigit. Most kezdek jól lenni. Miről beszélsz? What the fuck you talking about? Nigga! What? Köcsög gyerek. Az irigységnek szaga van. És így... így jön... jön a szag, és így megérzed, és... ezt érzem tőle. Leírtam már, meg elmondtam körülbelül 23-szor, hogy milyen fület szívok, gyerekek. Ünnepelés, majális. Ez olyan, mint hogyha iszogatnátok, érted? Iszod a viszkidet, másik is iszza a viszkijét, érted? Tiédbe jég van, szövében nincs. Ezt megkérdezed tőle, hogy te, hát az mi a viszki? Az meg azt mondja, hogy viszki, viszki, viszki. Olyan. Érted? Te most, bátya, nem mindegy. Neked így ez milyen fű? 10 gram! Almost. Most már csak 8. Hát hogy ne kéne megünnepelni, bátya? Hát ez ezt ilyet. Ilyet. Istenke, ide dob hozzá dupla annyi követőt, csak úgy. Mert egy csicska geci szlév faszopó, irigy geci faszopó, ahogy a Taki mondaná, rákos pusztulat gecik vagytok mindannyian! Azok vagytok! Akik azért jöttök ide, hogy ilyeneket itt ide köpködjetek, meg ide ugassatok. 10 évesen már cigiztem, bazd meg a temetőbe, meg anyám előtt, te buzi. Meg az iskolába és az igazgató előtt, te buzi. Azért szívom dohánnyal, mert nagyobb függőségem van a nikotinra, mint erre. Gyászos képű. Itt most ünnepelés van, meg majális. Kicsit szar a közbiztonság, gyerekek. Lehet, de jobb a közbiztonság. Sok a köcsög. Jó a buli, csak sok a köcsög. Ennyi. Hát most van ilyen bicikli, másfajta bicikli is van. Valakinek KTM biciklije van, valakinek szalajtós csepel. Ilyen bicikli, olyan bicikli, érted, bátya? A te biciklid, meg lehet, hogy a Dunába van belebaszva, azt már elrohadt 13-szor, és azért nézegeted az enyémet, mert próbáld meghajtani, meg köpködni, meg karcolgatni. Hát a faszom se tudja, hogy mit akarsz, nem tudom. De egy biztos, azért szívom dohánnyal ezt a szart, mert dohányfüggő is vagyok. Meg pinafüggő is, basz meg. Meg levegőfüggő is. A kurva anyát. Hú, bátya! Most már tényleg mekkorát lökött rajtam ez a híz. Folytassuk. Hát én az a baj, nem tudom letenni a cigit, meg nem is akarom letenni a cigit. Azért sárgák a fogaim, meg azért sárgulnak be 3 hónap alatt a fogaim, hiába szeretem le fogkővel, mert jobbra-balra állnak össze-vissza, mert kiulladt a kibaszott, ki kellett húzni a bölcsességfogamat, és azóta eltorlódtak, és így rakódik le ez a kibaszott sok sárgaság, és ennyi erővel hetente vehetnék, fogkövet szeretnék, de ez részben nem csak ez, hanem a cigi is, mert a büdös faszopó rohadék, szájba kúrt, telibe kúrt nikotinra is kibaszott függő vagyok, és nem tudom az életemet elképzelni anélkül, hogy ne füstöljek. Nem tudom elképzelni önmagamat. Az egy énemet nem tudom elképzelni. Ez volt a shit után, és amikor azért jöttem a problémám, hogy
le voltam szokva a dohányról, és azt mondtam magamnak, hogy én nem tudom elfogadni magam. Mert több ideje füstölök, bazd meg, mint nem. Érted? Te agyhalott, aki idejön és nem érti, hogy mi a faszért csinálok bármit is. Mert egy kibaszott addiktív geci vagyok, egy drogfüggő vagyok, bazd meg. Az anyámnak a hasában már drogfüggő voltam, mert egy olyan elvont, elbaszott, szájon baszott kurva rendszerbe kellett beleszületnem meg felnőnöm geci, ahol a normális európai, közép-kelet-európai ember geci legalább 3 drognak addiktív, rákos gecik. Legalább magyar ember, az nem magyar ember és nem normális magyar ember, aki nem legalább 3 drognak függője. Az nem magyar ember, az nem normális, az nem tud magyarként gondolkozni. Az nem tud bánat, pusztulat, koporsószög, mindenem panaszkodó, mindenkinek alátevő, nem tud így viselkedni, nem tud igazi magyar lenni, ha nem legalább 3 drognak függője. Fogjátok már föl. Mondjam a legnépszerűbbeket. Ami valószínűleg az te anyukád, vagy a te apukád, vagy a te nagypapád, vagy nem. Hát, alkohol. Júj, miért is ne pont ezzel kezdtem volna? Ja, dohány, kávé. De mondok mást, ezeken kívül, ami a magyar társadalmat mélyen sújtja, és nem ez a 3, jó? Cukor, oké, finomított cukor, drog. Neked lehet, hogy nem, aki fogyatékos vagy, és fogalmad nincs arról, hogy mi a drognak a definíciója, nekem az drog, oké? Mondjam tovább. Rivotril, Lehetne ezt a végsőt is sorolgatni, mert gyakorlatilag Magyarországon a lakosságnak a 90%-a drogfüggő, és a 70%-a legalább többszörösen drogfüggő. Miről beszélünk? És amikor valaki idejön nekem ugatni, aki minden hétvégén megiszik 2-3 sört a haverjaival, hogy én drogos vagyok, én arra nem tudok haragudni, mert én arra csak azt tudom gondolni, hogy ez 2023-ban ez az ember, ez annyira kultúrálatlan, annyira fogyatékos, hogy nem tudja definiálni a drogokat. Ennyi. Semmi több. Én nem gondolok róla mást. Én csak ennyit gondolok, de ez bőven elég. Ez már bőven elég, mert ez mindent kimerít. Tehát ez olyan dolog, mint amikor az alkoholista bejönne a kocsmába, és azért, mert valaki nem sört iszik, elkezdeni tökönrugdosni az összes többi ízét, alkoholistát. Hogy mit képzelnek ők, hogy nem sört isznak? Hát az, aki pálinkát iszik, hát az egy úgy mocskos dogos, az egy nem normális. Hogyha valaki ilyet csinál a kocsmába, és gondoljátok el, hogy meddig élnél túl egy kocsmába. Ilyen egyszerű. Bárki, aki gyógyszert szed, bárki, aki megrögzötten veri a faszát pornóra, bárki, aki bármilyen szerencsejátékra pénzt áldoz, amiről kiszámíthatóan tudja, hogy az lehúzás, bárki, aki függője az energiaitalnak vagy a kávénak, bárki, aki olyan gyógyszert, drogot szed, ami a központi idegrendszerre hatással van, mind drogos. Mindegyik drogos. És semmi nem választ el engem, meg őt. Csak ő hiszi azt. Ez itt a probléma. Buddha is nagyon sokszor mondta azt, hogy az emberek mit hisznek. Az emberek azt hiszik, hogy van idejük, például. Meg az emberek azt hiszik, hogy tudnak mindent. Meg az emberek azt hiszik, hogy mindig nekik van igazuk. És így tovább, és így tovább. Ezt a végtelenség lehetne boncolgatni, meg nyomni. Buddha az egy nagyon intelligens és bölcs ember volt valószínűleg, hogy ilyeneket mondott. Ezek az emberek, akik meg ide jönnek ugatni, hogy mi vagyunk a drogosok. Már most már gyakorlatilag, ha mit tudom én, melyik Koronádóban élnék, vagy valahol ilyen államokban, mit szólnátok hozzá, hogyha élőben gombáznánk, meg kóláznánk? Mert megtehetni. Az más kérdés, hogy én 25 évre kivagyok tiltva az USA-ból. Én már oda nem megyek kokózni egy darabig. De ha lenne magyar Koronádóban, aki bevállalja ugyanazt, mint én, az lehetne kóla live-okat tartani, mert hogy legális kólázni. Na, csináljunk kóla live-ot. Mit kapnénk? Bátya! Jövőben olyan inger kibaszkodások lesznek az interneten. Te ezt nem tudod. Én tudom. Változik a YouTube algoritmus, az meg a másik, geci. 2 órás webináriumot néztem meg ezzel kapcsolatban. Számomra pozitívan változik, nagyon sok ember számára nem. Legfőképpen azok számára,
akik eddig olyan tartalmat gyártottak, hogy idézőesen másoktól loptak tartalmat, vagy mások tartalmaiból készítettek olyan tartalmat, amiben nem sok egyedi dolog van, most ez akár legyen egy ilyen mix, vagy egy, mit tudom én, ilyen összevágott ilyen zenei videoklipek, meg hasonló ilyen jellegű dolgok, de szerintem ebben ugyanúgy beletartoznak majd az ilyen, hát nem tudom, hogy teljesen az beletartozik-e, de amit a Paul Street csinált, tehát amit Azaria csinált, hogy képeket rak és alá szinkronizál, hát azt is a YouTube algoritmus az ilyen jellegű tartalmakat mond shadowbannolni fogja. A YouTube arra törekszik, amire én is törekedtem a 420 csatornán, ezért vannak félórás meg órás tartalmaim, mert tudtam, hogy 10 év múlva is valaki elő fogja venni, és 10 év múlva fogja lehet befejezni 3 alkalommal is, de meg fogja nézni. Tehát gyakorlatilag arra, hogy prémium tartalmat gyártson, az ember erre fogja ösztönözni a YouTube mostantól a tartalomgyártókat, ami annyit jelent, hogy nem baj, hogyha hosszú tartalmat gyártasz, a tartalmadnak a nézési ideje lesz a meghatározó. Tehát, hogyha valaki segíteni akar nekem a YouTube-on, hogyha most indítjuk újra majd a csatornát idén jövőre, akkor annyit kérek mindenkitől, nem is a lájkokat, nem is a feliratkozásokat, azt eddig is leszartam, ezután is lefogom. Egy valamit kérek. Ha bármelyik videómat, amit feltöltök YouTube-ra, megnézed, vagy meg akarod nézni, akkor legalább annyit hagyjál, hogyha nincs rá időd, mondjuk 10 perc után vagy kedved megnézni, hogy hagyod, hogy menjen tovább a tévébe. Érted? Tehát nem is mondtam semmit. Én csak annyit mondok, hogy azzal tudtok segíteni, hogyha a videóimból minél többet néztek meg. Én általában a videókat már most már úgy töltöm fel, kivéve, hogy nyersen töltök fel live-et, vagy valamit, hogy ez meg van vágva, értelmetlen részek ki vannak véve, tehát szerintem tudom annyira rövidre vágni most már a tartalmaimat, hogy az fogyasztható legyen. Én nem tudom, hogy kinek milyen az ízlése, ez elsősorban, ez a statisztika, meg ez az állapot, ez azokra a csatornákra vonatkozik, akiknek a nagy része a nézőközönségnek ugye 18 év alatti. De én ebben is totál ellentéti te vagyok, tehát az én csatornámat és az én közösségem itt is. Az a 30-as, tehát a 25-től 35-ig. Nekem ez a 70% és gyakorlatilag 18 év alatti az ilyen 0,01. YouTube-on is, meg mindenhol. A kisebb százalék az általában az idősek. De nekem a legtöbb, akiből a közösségem és a követőim áll mindenhol, itt is és YouTube-on is, az az én generációm. Nem a gyerekek, nem az alattam lévő generációk, nem egy specializált valami, hanem az én generációm. És ez nekem akkora büszkeség, ez nekem akkora gain, ez nekem akkora erőt ad, hogy tudom, hogy nekem a közösségemnek a 90%-a az az én generációm, az én korosztályom nagy része, és nem kell azon gondolkoznom, hogy az, amit csinálok, meg azt, amit csinálok, azt azért kell csináljam, hogy számaim legyenek belőle, hanem mindig bennem van az, hogy az, amit kiadok magamból, azt nem kell úgy átalakítanom, úgy alárendelnem magam bizonyos dolgoknak, hogy azt az alattam lévő generációk elfogyasszák. Itt erről van szó, hogy elfogyasszák. Hozzám nem fogyasztani jöttök. És ezt kurvára köszönöm szépen, hogy nem tartalmat fogyasztani jöttök, hanem tanulni. Tanulni, fejlődni. Geci, kajak. Amúgy a legnépszerűbb videóm YouTube-on az egy kertészkedős videó, ami körülbelül 30-40 perces és teljesen alap vlog. Tehát hozzám nem idézőjelesen trash tartalmat, vagy bármilyen olyan tartalmat jöttök fogyasztani, hanem hozzám interaktálni jöttök. És ez bazd meg, és a saját generációm, nem gyerekek. És ez akkora választó dolog, hogy én szerintem ez 10 000 én generációmbeli feliratkozó, és ezzel nem akarom degradálni a nálam fiatalabbakat semmiképpen, de szerintem legalább felér 50 000 18 év alattival. Tehát, hogy bármilyen szempontból, hogyha most én marketing szempontból nézném, vagy gazdasági potenciál szempontból mérném ezt, akkor azt tudnám mondani, hogy én a legpotensebb generációt érem el minden szempontból. Tehát, hogy gyakorlatilag, és ennél jobban ez a képet kísérhetett volna, és nem is tudom, hogy a faszomba hoztam ezt így össze, hogy
hogy ez így nem siklott ki, vagy nem tudom, de az mondjuk biztos, hogy gyárthattam volna azóta is, amióta itthon vagyok nektek, olyan cannabis tartalmat, amit fogyasztottatok volna, és interaktív lett volna, informálibb is lett volna, bármi. Ide baszom a green screen-t magam mögé rakok különféle képeket, és elkezdek különféle témákat lebontva beszélni, meg okosan előadni ezekről a dolgokról. Végtelen ötletem van, végtelen dolgot meg tudnék csinálni. Nem azért nem csinálom, mert nem tudnám, vagy nem akarom, hanem egyrészt nincs itt az ideje, másrészt nem biztos, hogy mindent én akarok csinálni. Tehát, hogy itt nekem ez fejben megvan, aztán az, hogy több évre előre, és az, hogy az hogy valósul meg a valóságban, sajnos az nem csak rajtam múlik, mert én a 420-at nem magamra építettem. Én a Kender Joe-t már magamra építem. Tehát az itt, ahol, aki itt van ezen az oldalon, meg kurva sokan vagytok itt, akik nem vagytok YouTube-on. Spoiler. És ennyi. Akik meg amott vagytok, mert majd ez valószínűleg megy fel oda is, nem? Éppen a 420 TV-re, majd a vlog csatornára most már, mert most már szelektálunk, geci. Profizmus. Érted? Profizmus. Én leszek a szerkesztő bá. Érted? Én vagyok az asztal mögött ülő ember, sötét ruhába. Nem akarok túl sokat kamera előtt szerepelni. Nem is azért, mert magamról is azt gondolom, hogy én, az én külsőm, az én megjelenésem az nem éppen egy bizalmat gerjesztő dolog, nem egy motiváló dolog, hanem inkább általában az emberekből nagyon jól tudom, hogy indulatot szokott tudni kiváltani nagyon könnyen, sőt erre rá is tudok nagyon durván játszani, és tudok nagyon kedves és pozitív megjelenésű is lenni, hogyha akarok, csak mindennek oka van. De egy biztos, hogy aki eddig találkozott velem élőben, személyesen, az abban nem csalódhatott, hogy én valami mást adnék magamból, vagy máshogy működnék a valóságban, mint ahogyan itt működöm. És ez általában pont, hogy sokkolni szokta az embereket, sokkolja, bocsánat, elnézést, az én kurva anyám a Zsolt, köszönöm szépen, hogy tájékoztattál, jelezted. Köszönöm. Köszönöm szépen, hogy gondolsz rám, a toleranciámra, a rákra a tüdőmbe. A mennyei ganja lelke szálljon belétek, menjen át rajtatok a tüdőtökön, mindenhol. Köszönöm szépen, még egyszer. Na, tehát igen. Hát igen, mert nem fogy, bazd meg. Hát ez hogy van ez, hogy nem fogy? Úgyhogy jó a fű. És hogyha jó a fű, akkor hogyha be vagy állva, eléggé be vagy állva, akkor jobban nem zebeállva. Csak maximum, hogyha másfajtát szívsz le. De akkor még nem kell elszívni egy egész pohárral, mert el tudsz szívni. Ki a gecit érdekel? Jó lesz ez egy hétig is. Bár mondjuk egy hétig nem tart, de vagy három napig igen, vagy kettő. Mennyi ez? 10? Hát a harmadik nap már bajba lennék, de szerintem kettő az úgy elmegy. Kettőt, hogyha ha itt ülök a gép előtt, és mondjuk játszok egész nap, és mondjuk nem basz szét az ideg, akkor két napig elég. Még egyszer. Ave Ganja. Ave Bob Marley. DMX. Mindenki. Tupac. Én mindig betépve akarom érezni magam. Hát... ez nem vagy egyedül. 30 ezeren vagyunk itt így. Úgyhogy most már elmondhatom, hogy már 30 ezeren így vagyunk vele. Legalább. De amúgy nem. Mert Magyarországon legalább szerintem, hát most már, hogyha nagyot akarnék mondani, akkor azt mondanám, hogy mert ugye népszámlálás alapján van az országban 10 millió ember nagyjából, inkább jó szándékúak, fél millió ember szív cannabis legalább fél millió, szerintem, ami hát úgy egy 5 évvel ezelőtt vagy 10 évvel ezelőtt még csak olyan 100-150 ezer volt, de azt a 100-150 ezeret, az 5 év, 10 évvel ezelőtt, az konkrétan mi neten lemértük. Hogy az fix. Oké? Tehát az fix. Annyi fix volt. De már most már, hogyha azt is beszámoljuk, aki ugye nem lájkolt, meg nem mutatta, meg nézim, felnőtt egy jó pár generáció, hát most már fél millióan vagyunk Magyarországon, akiknek THC pozitív a tesztje. De hogyha az orvosi felhasználókat is beszámoljuk Magyarországon, ami nagy valószínűséggel az 50 pluszosok között lesz a legtöbb, hát akkor... vajon mennyi lehet? 1 millió?
Vajon hány embert sikerült leszoktatni a hagyományos gyógyszerekről az elmúlt 10 évben? Hát, hogy 10-50 ezer, az biztos. Az mennyire vetíthető ki már 10 év után, hogyha elmondta a szomszédjának, meg a lányának, meg a gyerekének? Hát, nem is tudom. Hát, sokan. Sokan. Az biztos, hogy az ország 10%-a THC pozitív. Szóval, it's very nice, hogyha más nem is tudtunk elérni, ez alatt a 10 év alatt üzenem ezt a mindenfajta tartalomgyártónak Magyarországon, aki cannabisszal foglalkozik. Testvéreim a ganjában! Üzenem mindannyiatoknak nyugatról, hogy elértük, hogy az ország egy tizede totál be legyen állva a jóságtól. Érted? Understand what I'm saying? THC? Pozitív az egy tizede az országnak, és egy csomó öreg van közötte. I'm just saying, a csomó öreg, very sok öreg. I know 70 years old, nini, smoking weed, you know, in Hungary, you know. Szóval ez van, ezt el tudtuk érni, hogy ha más nem, annyival kevesebb szemetet esznek, meg szívnak az emberek, ha illegálisan, ha nem. Ez az ő döntésük. Ezt úgy hívják, hogy önrendelkezési jog. Alkotmányos, születéstől való jog. Az önrendelkezés. Nézzetek utána. Elidegeníthetetlen jog. Még egyszer mondom. És ez kivetíthető az orvosi felhasználásra. Végső soron. Akinek van egy kicsi jogi affinitása, az, hogyha felfogja ezt a két mondatot, amit most mondtam, akkor ott van a kártya a kézbe, bátya! Megold! De hát az átlag por nép a villanyszámláját se tudja értelmezni, bátya. Most itt nyomom itt a taki dögvész stílt félig. Azt se tudják értelmezni. Hogy a picsába lett a kenyér két év alatt 300-ról 1300, bátya. Miközben más országokban 10 eurócentet növekedett, bátya, 5 év alatt. Ezt se tudják felfogni. Hol tudnák felfogni azt, hogy mi ez van jók, vagy mi ez nincs? Ja, Bulgária. Vagy én nem tudom már, hogy itt mi van, geci, ki kéne rakjuk már ki cringe-ből, ragasszuk már át a Magyarország táblát Abszurdisztánra. Nem vágom, hogy vannak a kamerák a határon. De este ki a faszt érdekel, hogy van. Lehetett osztrák is. Cringe. Érted? Be kéne trollolni az összes határátkelő táblát, és kiragasztani egy Abszurdisztán. Eskü, hallod? Akkora világsírása lenne belőle, geci. Világnak a sírása. Így hullának a könnyek. Ez a vármegye is, ez az ispán, meg ez a feudal... Ki sem merem mondani, geci. Feudalizmus van Magyarországon, bazd meg. Eddig azt hittem, hogy kommunista diktatúra, meg fasiszta diktatúra, meg ilyenek. De nem. Hanem bazd meg, visszamentünk a feudalizmusba, érted, bátya? Vármegyék, ispánok, komolyan mondom. Királyok, trubadúrok, hát komolyan mondom, tekerik is egyet, jó? Úgyhogy folytatása következik. Hát, szívni kell, akkor szívni kell, mazd meg. Kőkorszakba mentünk vissza, hát én nem is tudom, hogy mi van itt. Az azért nem, de azt szokták mondani, hogy pont az az ilyen 1900-tól 1400-as évekig, vagy én nem tudom, hogy hol volt ez pontosan, úgymond a sötét, középkor, amiről nem is tudunk semmit, mert konkrétan ilyen semmi van, kb. Ez önmagában egy jó nagy kérdés, na mindegy, de hogy így gyakorlatilag hogyha egy 500 évet is nézünk, ha csak 5 évet is nézünk abba, hogy a szellemi fejlődésünk, a társadalmi, szellemi, kulturális fejlődésünk visszalép, nem pedig előre, ahogy Viktor mondaná,
Hát ez mindegy, hogy 5 évet lépünk vissza, vagy 5000 évet, az önmagában már szar. Mert visszafele fejlődsz. Hát az ember az nem így van bekötve. Csak akkor van így bekötve, hogyha konkrétan be van szorítva, vagy be van korlátozva. Tehát persze az ember lehet korlátozott, meg vissza tud fejlődni, hogyha úgy van tartva. Tehát, hogyha én bezárlak téged bazdmeg a pincébe, minden nap lemegyek és jó pofán verlek, közben éhesztetlek, meg rugdoslak, meg ordibálok veled, meg szihózlak, meg mindent csinálok, el tudom még azt is érni, hogy mindegy, hogy mit csinálok veled, fél éven belül csókolgatni fogod a lábamat önmagadtól. Önmagadtól. És azt fogod hinni, hogy én vagyok a mindened. Meg tudom csinálni. Be tudlak korlátozni, ki tudom erőszakolni belőled, ki tudok törölni belőled, beléd tudok kódolni, rá tudlak erőszakolni, és ezt fordítva is meg tudom csinálni, de pont ez a lényeg, hogy ezt csinálják az emberekkel. Be vannak korlátozva. Csak fel sem fogják. Egyiptomban is a rabszolgák nem úgy voltak rabszolgák, nem rabszolgának hívták őket, hanem polgárnak. Ezt felejtitek el, hogy rabszolgának nem hívták az egyiptomiak se a polgáraikat. De attól azok voltak. Fuck! Ezt beszéltük ma. Ma egyébként voltam megint Pesten, találkoztunk pár haverral, az arénánál elhoztunk havernak a kocsiját, és arról lesz majd videó a vlogon, vlogcsatin, és pont arról beszéltünk, hogy az emberek miért vannak még mindig abban Magyarországon, nagyon sokan, és ez itt nagyon sok emberre vonatkozni fog valószínűleg, úgyhogy aktuális és releváns, hogy miért vannak abban még mindig, hogy azt hiszik, még egyszer Buthára visszacsatolva, hogy azt hiszik még az emberek Magyarországon, hogy majd 5-10 éven belül itt bármilyen változás, mondjuk kanabisz ügyben lesz. Ezt én mondom nektek, és nem demotiválni akarlak titeket, én sose vagyok pessimista. Nekem nincs az a lelki állapotom, soha életemben nem voltam olyan állapotban, amikor én pessimistán gondolkoztam volna, még amikor önmagamat ki akartam, én is voltam pessimista. Csak hülye. De pessimista soha nem voltam. Én optimista se vagyok, azt sem mondanám, én realista vagyok. De kurvára és irgalmatlanul. Nekem az első olyan mondat az apámtól, ami beragadt az agyamba, az az volt, hogy gondolkozz a realitás talaján. És ez nekem olyan szinten beragadt az agyamba, hogy én ezt csak abból fakadóan mondom nektek, hogy belátható időn belül, ameddig ezeknek hatalma van Magyarországon, nem hatalmon vannak meg kormányon, ameddig ezeknek hatalmuk van, addig Magyarországon élhető, megélhető, szabad, ami a mi értelmezésünk szerint jó legalizáció és ahhoz köthető dolgok Magyarországon nem lesznek. Ha lesz, az nem lesz jó nekünk, ezt higgyétek el, ha bármilyen elmebaj vagy skizofrén politika, mert még az is elképzelhető, de akkor se lesz neked, meg nekem jó. És el fogsz menekülni, és csak az idődet vesztegeted most. Mert már régen elmehettél volna Németországba, Angliába, Hollandiába, Spanyolországba, Amerikába, Ausztráliába, ahova akart a magyar mindig is, és már nyugodtan élhetnéd azt az életet, amit én élek. Tehát nekem ne ugasson senki Magyarországról, hogy én mit tehetek meg, meg mit nem tehetek meg, mert bárki bármit megtehet a kis életével. Az, hogy ő nem teszi meg, vagy irigykedik a másikére, vagy nem ért egyet a másikéval, segjük. Már mondtuk, már megbeszéltük. Üdv Ausztriába, bátyja! Felvilágosult hely. Ilyen prima matéria van, ilyen hidrók vannak Ausztriában. 3-4-5 generációs hippik vannak Ausztriában. Nekem van olyan haverom Ausztriában, akinek az apja abból élt egész életében, hogy termelt. És a srác már 30 éves, tehát az apja az most 70. Számoljátok már ki. Ausztriához képest a segjükben nem vagyunk. Soha nem is leszünk. A segjükbe se leszünk már.
Értitek? Soha. Egyik másiknak se. Nekünk a cannabis, ipar, gazdaság, tőke, hype, lavina, cunami, minden. Nem azt mondom, hogy el fog minket kerülni, és hogy nincs az időpont, nincs az idő összeállás, meg csillag összeállás, amikor már a magyar kormánynak nem kell valamit majd... Blablabla. Én ezt nem mondom. Én csak annyit mondok, hogyha most valaki arra vár 5 évig, 10 évig, hogy itt valami releváns dolog legyen, annak csak annyit szeretnék elmondani, hogy én mostantól számolva 12 évvel ezelőtt egy útlevéllel a kezembe jöttem haza Amerikából, úgyhogy hazahoztak. Nem volt semmim. Semmim. Ledolgoztam 6 évet kb. Extrémen sokat, olyan dolgokat, amit nagyon sok ember meg se csinálna. És ráültem, és most itt vagyok. 10 év alatt egy életet lehet felépíteni, te fasz. 10 év. Egy gyerek majdnem felnő, félig. Már iskolába jár. 10 év alatt bárhova elmész most, ahol most te tudsz érvényesülni ezzel a dologgal kapcsolatosan, most hatással van az életedre pozitívan, most ez neked pénzspórol, akkor te 10 év alatt Németországba, Ausztriába, Spanyolországba, Hollandiába, Tájföldön, te a kurva anyádat megépíted. És hogyha akkor azt mondod, hogy mert a kormány úgy döntött, hogy, és visszajössz, és nem tetszik, neked van hova menned. Aki meg itt vár, annak nem lesz soha semmije. Erről ennyit. Nem tudok ehhez mit más hozzáfűzni, gyerekek. Úgyhogy ez a mai napom tanulsága, amit beszélgettünk, hogy igazából várni lehet. Azt szoktam még mostanában elég gyakran mondani, hogy lehet itt keresni 1 millió 110 ezeret, hogyha hónap végén 1 millió 115 ezer az, amit kifizetsz. Meg lehúzulod mindent az állam, meg lehúznak az emberek, meg kimész az utcára, és hány ingered van, meg szétesik az autód, és itt, meg amikor bemész a boltba, és elköltesz 200 eurót, akkor kapsz érte egy szatyor valamit, holott máshol, meg kosárral jönnek ki, meg sokkal minőségibb dolgokkal. Tehát lehet itt élni, lehet itt vállalkozni, és itt lehet kurva jól keresni is. Én aztán tudom, aki 10 évvel, meg 15 évvel ezelőtt is kerestem már Magyarországon vállalkozva milliókat. Tudom, mai napig ez kivitelezhető, sőt, sokkal másabb a matek. Igen ám, mondom, lehet keresni 3 milliót is, meg 5 milliót is, hogyha a végén 5 millió 100 ezer az, amit kifizetsz, bazd meg. És dolgoztál érte 18, meg 20 órát, meg az életedet kidolgoztad érte, és semmit nem marad. Se pénzed, se lelked, se időd, se életed, semmit. Kereshetsz 5 milliót, elmondhatod, hogy 5 milliót van, elmondhatod, hogy 3 autód van ott valami felehiteles, meg a ház is. Kereshetsz. Nagy menő vagy. Hol? Kinek? Mihez viszonyítva? Egy európai közepes nyugdíjasnak, akinek 2000 euró a nyugdíja, meg van 500 ezer eurónyi vagyona, annak te milliómos vagy? Vagy mit gondolsz magadról? Tehát, hogy azért mondom, hogy gyerekek, itt lehet tényleg megélni, érdegélni, de jól élni, füvesnek, kiegyensúlyozottan élni, és megérően élni, hát ezt felejtsd el. És egy 5-10 évig még mindig felejtsd el. Nekem az egyetlen oka, miért még mindig itt vagyok az országban, az az, hogy nem fejeztem be a projektjeimet, amiben beleraktam a pénzemet, már pedig nem fogom úgy elhagyni az országot, hogy az ne termeljen tisztán, normálisan, ahogy azt én elterveztem, ezek ingatlanok, semmi, mutyi. Addig nem fogok elmenni, addig nem úgy van elrendezve minden mögöttem, hogy én utána nekem az miatt nem kell ugrálnom haza. Mert úgy szándékozok elmenni, hogy nem fogok hazajönni. 5-10 évig nem jövök haza. Mármint csak maximum, hogyha muszáj. Tehát, hogy ennyi. 10 év alatt, gyerekek, én most pont ugyanezt eldöntöttem magamban, hogy a következő 10 évben én nem fogok ugrálni. Nem fogok variálgatni. Én ott felépítek szépen egy kis életet magamnak. És ugyanez, amit elmondtam. Hogyha 10 év múlva azt mondja Viktor, hogy így, meg úgy, meg amúgy, már eleve, ha 10 év múlva még Viktor lesz, és ezt mondja, meg se gondolom, meg se hallgatom. Stim? Pont lezárva. Ugyanúgy Gyurcsány se. Nem hallgatom meg. Nem érdekel. Nem, akkor én maradok ott, ahol nekem már akkor jobb volt, amikor ezektől még soha.
Értitek? Tehát, hogy kész, vége. Ez, és nagyon sajnálom, és itt már lehet nekem majd hazárulózni, meg nem vagyok így magyar, meg úgy magyar. Én háromszor elmentem, háromszor visszajöttem, most ne egyszerre elmegyek, és nem fogok hazajönni. 3+1 a magyar igazság, ugye? Hát akkor szopja ki a jó kurva anyját a magyar nép. Az, amelyik itt marad, fasz szopni, az utolsó, a legalja, meg a, már a fröccsös, csúnyán mondva, mert mindenki más az nem lesz itt. A magyar, elmondom neked, az igazi magyar, az mindig is vándorolt a világba, tesó. A magyar, az mindenhol ott van, tesó. A magyar, az mindenhol otthon van, tesó. Te vagy ilyen agyfasz, aki azt hiszed magad, hogy attól vagy nagy magyar, meg magyarkodó, meg őstudatú, meg akármi, hogy itt te itt előadod a lokálpatrióta elmerodjonásaidat, mert van ebből Magyarországon vagy 1 millió. És hogyha bármi történne, ide jönne az orosz a faszával a határ végére, én lennék az első, aki levágja. És nem miattad, mert te nagy magyar vagy, hanem azért, mert van haza szeretetem, meg tudatom, meg nemzettudatom. Nekem van, anélkül, hogy zöld-fehér piros pólóba, meg piros-fehér zöldbe, meg faszomba járkálnék egész nap. Meg azt tetováltatnám magamra. Anélkül is lehet, hogy nagyobb magyar vagyok, meg többet tudok az őstörténelmünkről, mint te. Valahol fogsz. Most nekem éppen 2 barátom van abban a szituációban, hogy rávette magát, hogy nagyon sok ideje, mert ők ilyen lokálpatrióták, tudod? Tehát ilyen beragadtak. Egyik se, másik se volt tartósan még külföldön, csak maximum mondjuk úgy, hogy kiugrásra, ilyen 1-2 napokra. Tehát nem éltek még külföldön, nem indultak még el az országból, nem hagyták még el az országukat, csak Magyarországon dolgoztak. Az egyik tipikus gyári munkás, a másik meg buszsofőr. Figyelj! Nincs kincse kolbászból kerítés. Kurvára igazad van. Ez így van, és ezt az előző videóban is elmondtam, de akkor most itt kifejtem még jobban a véleményemet, vagy a gondolataimat erről, mert ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó téma. Mérjük már ezt a cigit. Bátya, ez 1 gram! Bátya! Bemutassam, most bemutassam, geci. Bemutassam. O.J. Bobby Johnson. O.J. Bobby Johnson. 1 gram. Ennyi. Hát jelen. Ez a kéz. Ez a kéz. Mérleg az a kéz, bazd meg. Mérleg az a kéz. Érted? Ennyi. Mérleg az a kéz. Na, ott tartottam, hogy kolbászból sincs kint a kerítés. És ezt már nagyon sok vlogger, szerintem a CST Customs-öt javaslom, itt nektek bejelölni, meg hasonlók, meg egyébként a Dögvész szervizt is, akit érdekel az autószerelés, mint például engem, meg az autós témák. Ők is beszéltek már erről, voltak erről videók, hogy hát kolbászból kerítés. Így van. Én ezt pont múltkor mondtam, hogy Spanyolországban van egy dolog, meg vannak megélhetési országok, és ott is teljesen más dolog van, és ezt ugyanúgy tartom most is, és ugyanezt éli meg, az a barátom, aki buszsofőr, mert ő éppen Németországba ment, azzal szándékkal, hogy összeszedje egy kicsit magát, tudjon felhalmozni pénzt, tudjon magára költeni, és így tovább, és így tovább, utána tudjon haladni, és jönni utána tovább Spanyolba, mert hogy ez a hosszú távú terv. De ő most elment egy német faluba, vidékre, buszsofőrnek úgy, hogy Pesten a hoppon buszokon volt rajta, hogyha valaki tudja ezeket a piros buszokat, tehát ezek a turista buszokat, ő már úgy volt annál a cégnél, hogy akkor jár dolgozni, amikor akart. Kb. Ilyen szinten volt, és nem is rosszul keresett. Tehát magyar viszonylatban mondjuk 6-700 000 forint szerintem nem rossz. Oké? Na, és akkor ő úgy döntött, hogy akkor elmegy gemázni. Volt ő már egyébként BKV-nál, volt ő mindenhol. Körülbelül 15 éve buszsofőr. Legalább. És most körülbelül 2 év unszolás után jutott el arra, hogy elment Németbe. És akkor egy pár hét után most leszűrtük, meg levontuk a konzekvenciákat, és gyakorlatilag az jött ki eredményül, amit én előre neki folyamatosan elmondtam, hogy mi lesz. Mégpedig, hogy figyelj, matematikailag nem is biztos, hogy sokkal többet fogsz keresni.
számisztikailag, órában mérve, hogy te mennyit kell dolgoznod, és azt milyen erővel kell odaraknod magad, semmivel nem lesz kevesebb. Semmivel. Idegen környezet lesz még extra, alkalmazkodnod kell dolgokhoz, de amiben biztos vagyok, hogy te abból a fizetésből, amit ott meg fogsz keresni, abból nyugodtan fogsz tudni bérelni magadnak normális lakhatást, kurva jól fogsz kajálni, élni, és meg fog maradni a végén a fizetésednek legalább az egyharmada, minden egyes hónapban. Ebből mi lett? Az évek alatt, most már 10 év alatt, vagy 5 év alatt folyamatosan kínódott azzal, hogy mindegy, hogy mennyit dolgozott, mennyit keresett, meg melyik buszos cégnél, keresett ennyit, keresett annyit, soha a végén nem maradt annyi pénz, hogy tudjon haladni előre. Most elment, és most a 700-800 ezer forinthoz a 3000 euró nem túl nagy különbség, hát most ez így kinek mi, de 1500 euróból lakhatással, kajával, mindennel bőségesen el van. Magyarán mi a matek? Nem keres sokkal többet, ugyanannyit dolgozik, sőt, ugyanannyit szopik, sőt, le van rangolva, mert most ilyen eljáratokon ül, faluk között vezet bazd meg eljáratos buszokat, onnan, hogy ő már egy cégnél, meg egy... Tehát, hogy... De, ami utána neki megmarad, a lelkébe, a pénztárcájába, meg mindenhol, meg amit azért cserébe ő kap, hogy ott él, az összemérhetetlen. És ugyanez vonatkozik Spanyolországra is. Csak Spanyolországban még kevesebbet tudsz keresni, de cserébe még több életed marad. Spanyolország a lusta embereknek való. Ez ilyen egyszerű. Meg a nem sztahanovistáknak. Az, aki sztahanovista, az ne menjen Spanyolországba. Mert idegösszeroppanást fog kapni. Aki azt hiszi, hogy reggel 6-kor Spanyolországban majd megeszi a reggeliét, a mit tudom én hol, megveszi a felvágottat, meg ilyen, Spanyolországban 15 nincs itt semmi. Kb. Érted? Van olyan meki, ahol mi laktunk, hogy délután 2-kor nyitott. Spanyolország az azoknak való, akik nem kapkodnak, nem sietnek sehova, nem akarnak még egy X5-ös BMW-t a ház elé, hogy a szomszéd szarabbul érezze magát. A spanyolok leszarják. A spanyolok azok azt nem szarják le, hogyha azt mondják nekik, hogy nem mehettek ki este 6 után éjfélig iszogatni meg kajágatni. Ők azt szarják le. Ennyi. Úgyhogy mindenhol más. És az biztos vagy, biztos lehetsz benne, hogy bárhol mész külföldre, extra kihívásokkal fogsz szembesülni, meg fog terhelni téged rettenetesen a családot is, hogyha van, és itt tovább, és itt tovább. Kényszerhelyzetekbe fogsz kerülni, ugyanannyit legalább ki fogsz hajtani magadból, meg a többiekből, mint amennyit itthon kihajtanál. És tudod, mi lesz a végén? Az, hogy erősebb lettél, okosabb lettél, gazdagabb lettél valamivel, ha más nem tapasztalattal. És egyébként, meg hogyha jó helyre raktad magad, meg jól helyezkedtél, akkor lehet, hogy tényleg egy jobb életed. Mert hogy itt, hogyha már 10 éve ezt te próbálod, meg próbálgatod, és nem megy, akkor matekkal van gond. És én ezt komolyan mondom neked, ezt úgy mondom, hogy én megélek. Én, hogyha akarok, 205 baszok el kajára havonta, 505 baszok el havonta kajára, nem is főzök, bármit csinál, 505 baszok el fűre. Tehát én megtehetem, hogy úgy mondjam ezt neked, hogy Magyarországon a matek nem működik. Érted? Tehát nem. Én abból a pénzből, amit itt elbaszok, abból kétszer élek Spanyolországban. Kétszer. Itt egy légy. Gyakorlatilag kétszer. Menj, milyen kurva anyád van, jössz füvezel, mit te buzi? Jönne rá a fülemre bátyja. Ezért sem jó teljesen tisztán szívni, mert nem ég rendesen, és csak eléget ez egy csomó füvet, az nem hasznosul rendesen. Ez not good. Egyébként mindenképpen, hogyha valaki dohányzik, és hogyha menőzni is akar, vagy valami, én azt javaslom, hogy egy ilyen 5% potpurit, most mindegy, hogy ez dohány, vagy valami, de keverjen hozzá, mert hogyha olyan a fű is, tök mindegy, hogy mennyire száraz, mondjuk ezt fű is válogatja meg, hogy rantássága is meghatározza, de bazd meg egy csomó elég feleslegesen, érted, elfüstöl. Tehát a cigi,
sok esetben, ha tetszik, hanem jobb úgy megtekelni, az meg, hogy jó, úgy tudja hasznosulni, csak az a baj, hogyha bejut a nikotin egyszerre vele, ugye, akkor az megbassza a hatást. Itt most ez is egy ilyen kurva nagy tévhit, hogy minél többet szívsz, hogy minél tisztábban, majd annál jobban beállsz, és akkor majd az így pofára tesz, meg úgy padulva tesz, meg ilyenek. Nem, minél tisztábban szívod a füvet, minél többet, az annál tisztább high-t ad. Annál tisztább az effekt. És hogyha egy pontnál jobban nem tudsz beállni, mint én is, nem tudok jobban beállni egy pontnál, akkor innentől fogva ennél hülyében már nem leszek, bármennyit szívok is belőle. Tehát itt ülhetnék veletek majd 6 órán keresztül, vagy 8 órán keresztül, és tényleg el tudnám szívni 6-8 órán keresztül simán. Ezt, mert közben ezt csinálnám, azt csinálnám, és így automatikusan fél óránként amúgy is tekerem a cigit, és elfogyna. Tehát fogunk majd ilyen live-ot csinálni szerintem, majd a 4-20 csatén, majd hogyha már kim vagyok, mert akkor lehet annak értelmet adni, hogy mit tudom én, leülünk ketten az asztalhoz, vagy valami, és akkor elszívogatunk 5 fajta füvet, vagy valami. De így én most triggerelni ezzel nem akarlak titeket meg, most én ezzel nem akarok még itt még nagyobb figyelmet, vagy bármit generálni, mert éppen azért vagyunk itt, mert ünnepeljük azt, bazdmeg, hogy valami bekattant a kibaszott algoritmusba úgy, hogy eddig folyamatosan osztotta nekem a pofonokat, mert olyan tartalmat csináltam, ami neki pest is volt, és gyakorlatilag engem is, meg Józsit is eljutottunk mind a ketten arra a pontra, pont ezt beszélgettük múltkor, hogy mi nekünk már gyakorlatilag évek óta ott állt mind a két személyes profilunk, hogy egy valami, és letilt minket a Facebook totál. És hála jó Istennek a világ úgy változott, ahogy mi azt reméltük és megálmodtuk, és a Facebooknak is muszáj változnia ezzel együtt és ennek arányában, és most már megéltük még ezt a változást, anélkül, hogy kibaszott volna minket a Facebook véglegesen, úgyhogy én ezt jelzem, hogy nekem a Lukács Kálmánom, és még nem mondom el a másik kettőt, ami volt, de 3 profilomat totál kiégetett, 1 Instagramomat kiégetett, de azt az Instagramomat úgy égette ki, hogy mai napig a Mac adresszem az Instagramnál be van shadowbannolva, és hogyha meg akarom nyitni az Instagramomat a sima Chrome-omon, akkor be se tölt. Ilyen proxy hálózati hibára hivatkozik, de ez shadowbannolva vagyok, tehát gyakorlatilag azért, amit csináltam az elmúlt 10 évben, 2 social médián többszörösen bannoltak és shadowbannoltak. Tehát, hogy így ez szerintem elég eredmény. Önmagában. Szerintem Magyarország egyik legtiltottabb fiókja vagyok. Ja. Volt 3 hónapos is, geci. Nem is egy. Jézus Isten. Az meg beteges csoportot, geci, amiben csak betegek vannak. 5000-en. És így egy gomnyomással, geci, letörölte, hallod? Ezt most jutott eszembe. Meg volt egy csoportom is, bazdmeg, az is még az első cannabisos csoportok között volt, a CSC Angrének volt egy csoportja, abban is már 5 vagy 7000 voltunk akkor, vagy még többen is. És ez egy moderált csoport volt, tehát kibasztunk mindenkit, aki kereskedni próbált meg ilyenek, mert tartottunk különféle szabályokat, hát védelmi szempontból, egymás védelmi szempontjából, de egy szomincát azt is, geci, egy gomnyomást letörölte. Tehát, hogy olyanok voltak itt az elmúlt 10 évben, geci, hogy ez valami értetlen. Tegnap megnéztem a viárosoknak a dokumentumfilmüket, tök jó lett, meg én gratulálok nekik azért, ahova eljutottak abszolút, mert annyi munka van mögötte, bazd meg, tényleg, hogy ez valami értetlen. Meg hát nagyon sok pénz, amit visszaforgattak. Úgyhogy igazából kurva jó volt a meta, be is jött nekik, hála jó Istennek, egészségükre. Jó, hát ez a dokufilm is, nekem tetszett, a stílje is, meg minden. Tök jó volt ez a felkérdezős, ilyen foteles téma. Nekem kurvára bejött, egy kicsit ilyen Matrix feeling, meg minden. Kurva jó volt. És milyen érdekes, hogy ahogy ők is elmondják az elején, hogy mennyire értettek ezekhez a dolgokhoz, meg milyen szintjein értettek ezek a dolgokhoz, és hova eljutottak ezekkel a dolgokkal kapcsolatosan, akár a videózással, meg mindennek kapcsolatosan, hogy most már ők valamilyen szinten egy név. Az, hogyha itt videózásról van szó, vagy minőségi tartalomgyártásról, meg ilyenek, és azért ez azért már valami. Lehet rá bármit mondani, lehet ez szubjektív, hogy kinek tetszik, kinek nem. Ugyanúgy Zsozé is egy ugyanilyen szituáció, hogy kinek tetszik, kinek nem. Én csipem őt is. Aztán
nem túl sokan vannak, akiket csipek egyébként, az összes több olyan ember, aki... Bár mondjuk, de majd erről is kéne egyszer egy 4-20-as videót csinálni, majd jusson eszembe, ezt magamnak üzenem, hogy elemezzük ki a feliratkozásaimat nekem. Az én feliratkozásaimat, hogy én például YouTube-on kire vagyok feliratkozva, mert most nem akarok flexelni, meg nem akarok spoilerezni, de majd bebizonyítom, addig csak most megnézem és bespoilerezem nektek, megnézem, hogy a saját, kussoljál már, bazd meg, a saját fuckbookomon mennyi a feliratkozom, 654 csatornára vagyok feliratkozva, azon a profilomon, ami, kérlek szépen, 2008. szeptember 26-án lett regisztrálva. Még egyszer mondom, 2008. szeptember 26-án regisztrált profilomon, YouTube-on, 650 csatornára vagyok feliratkozva, és én ennek a legalább a felét rendszeresen nézem. Jó nagy része nem magyar. Legalább szerintem a fele nem magyar, bár mondjuk mondom, erről fogunk csinálni egy videót, és kielemezzük. Az ilyeneket azért tartogatom, az ilyen témákat, hogy majd legyen mivel kitölteni az üres napokat, amikor az emberek nem jut valami eszébe. Vagy nem akarom, hogy eszembe jusson. Tehát vannak olyan napok is. Valaki menstruál, én meg általában szexnapot szoktam tartani. Nem templomba járok, hanem a saját templomomat építem. Vagy mit tudom én, hogy lehet ezt így kifejezni. Tehát sokféle meditációja lehet az embernek, meg sokféle hobbija lehet az embernek, mondjuk kirándulni is szeretek. De hát na, kinek mi? Kinek a pap, kinek a paplan, kinek az LSD, kinek a fű, kinek a fa. Na, srácok, eltoltam itt veletek szerintem körülbelül egy ötöst. Tehát így körülbelül akkor ez egy ilyen 12 lehetett akkor, amikor még mielőtt lemértük, és elkezdtem volna belőle bármit csinálni. Szerintem egy ötöst nagyjából így. Egy öcsit, ahogy itt mondják mostanában a fiatalok, a fiatalság, ahogy azt mondja, trendiesen egy öcsit. Egy öcsit elnyomtunk. Egy lájtos öcsit. De lehetne azt is mondani, hogy egy lájtos napi béredet elnyomtam, aztán így szalájma lájkum, ma lájkum szalam, a nap süssön rád, a hód meg húgyozzon le, úgyhogy gyerekek, ez már olyan árgeci, a 4000, PEN 08 meg ilyenek, mint hogy az állam rárakta volna 13-szor az adót. Ember, 4-5000 forintos füvek, az egy klubba, az 14-16 euró, hát ez már majdnem prémium fű, hát ezek már nagyon komoly füvek, legkomolyabb füvek, ember. Hát az 10-ét kaptok befújkodott CBD és gyászpusztulatot, hát azt hittétek, hogy füvet szívtok. Kajak, egyébként az országnak, a füveseinek legalább 20%-a azt hiszi, hogy füvet szív, azt nem is azt szív. És ezek nem kamufűvesek, ezek nem szánt szándékkal szívnak biót, hanem nem tudnak róla. Nem tudják felismerni annak a különbségeit, vagy annak a hosszú távú, rövid távú hatásoknak, meg a mindenfajta effektusoknak a különbségeit, nem tudják felmérni, mert annyira jól el van találva, még a profik is sokszor benézik, hogy a füveseknek a 10%-a nettó most már, mostanra Magyarországon kamu füvet szív. Úgyhogy nem is tudja, és közben látszólag az így néz ki ez a fű, meg szaga van, meg izé, meg minden, csak be van fújkodva, bátyja. És elmondom nektek, hogy mi volt a teszt. Az albán fű, ami jött 5-10 évig. Az volt itt a letesztelő cucc, és nem azzal van befújva, nem arról beszélek, hogy a kettőnek egymásnak olyan közel lenne egymáshoz, nem. Az volt a fogyasztói reflexteszt, hogy felismerik-e az emberek azt, hogy valami be van-e fújva valami olyan dologgal, ami
látszólag, vagy első körben felerősíti a szarfűnek a gyenge vagy nem létező hatását. És ez általában metadonnal volt befújva az albánfű, és azért volt az, hogy elszívtál belőle mondjuk 10 grammit, vagy 20 grammit, és utána beledet kiköpted a tüdődön, jött, heteken keresztül jött bazd meg a izé, a slime, meg a mindent is köpted föl, baszta szét a tüdődet gyakorlatilag. Tehát ennyi, meg szakadt szét tőle a fejed, meg azért volt olyan büdös geci, meg minden szar. Most meg hozzák nektek a legkomolyabb svájci füveket, meg a legkomolyabb ilyen olyan amolyan ausztriai, meg mit tudom én, azt hiszitek, hogy olyan fű, meg németből, meg innen, azt be van fújkodva a gecibe. A CBD-s fű. Az van körülbelül 6% THC benne, vagy 5, ha van, vagy 2, és az fel van javítva. És te azt hiszed, hogy attól flashelsz. Mert egyébként elhiteted magaddal, hogy tényleg, mert hogy egy full real füvet szívsz, csak az kender, az nem fű. Az egy genmódosított kender, ami fel van okosítva, szintetikusan, és te azt nyeled. Hülye gyerek. Azt mai napig az én generációm szerintem, hogyha ezt így mondom ki, mit mondunk arra, aki kimegy a mező végére, összeszedi a vadkendert, és elszívja. És utána azt mondja, hogy fáj a feje, meg hasonlók, meg aki a levelet elszívja, meg ilyenek. Körülbelül ugyanez vonatkozik arra, aki tudattalanul most körülbelül 10% a fűfogyasztóknak Magyarországon kamufüvet szív. Sőt, még az ízét is fel tudom neked nyomni terpénekkel, bármit. Fogok egy segjuk szörfűet, bármilyet, ami csak ránézés és egy kicsit ilyen narancsos benne a szára, kicsit szativás a levél szerkezetének a színe, tehát nem egy neonzöld, hanem egy ilyen méregzöld szerkezetű, és így tovább, és így tovább, és befújom neked lemonin terpénnel, és befújom, hogyha ez CBD-s, mondjuk kamu, de hasonlóan néz ki, mint a lemonhéz szerkezetileg külsőre, de amúgy kamu, akkor fogom, befújkodom neked egy kis lemonin terpénnel, meg befújkodom neked HHC-val, vagy bármivel, még nem is azzal, hanem a kínai bióval, csak egy minőségi kombinációval, meg lájtosan, és fogalmad nem lesz róla, hogy mit szívsz. Fogalmad nem lesz róla. És így odarakják neked a 100 grammot egy szatyorba, és így ki fogod rárakni a 3 kilót, és utána hazamész, és már csak azért is el fogod szívni, mert nehogy rajtad rohadjon, vagy valami, és már az már elég, hogy megdögölj a gecibe. Ki van ezt találva, bátya? Én még nem véletlenül ugatom a CBD-part, amióta itt vagyok. Hogy ebből baj lesz, bátya. És ebből már nagy baj van, meg lett. Úgyhogy mindenki szopja annak a faszát, aminek alá van rendelvén. De nem beszélünk csúnyán. Na megadom nektek az utolsó áldásokat. Nektek meg ugyanúgy kellemes hétvégét mindenkinek, szívjatok eleget, bazd meg, legyen C-vitamin a szervezetben, mert ha nem, akkor feldugom a seggedbe, érted, geci? Jön a tél. Jön a tél, buzi gyerek. D-vitamin, C-vitamin. Mindenfajta C-vitamin, bazd meg. Jön a Covid-éria megint, hülye gyerek. Már a kormányunk elfogadta a WHO-nak az új, úgymond előretolakodását, hogy fölülrendelhetik magukat a WHO a kormányok felett, ha a WHO azt mondja, hogy csitú van, meg kus van, meg beoltod magad, akkor a kormányod nem csinálhat majd innentől fogva semmit, csak megsúgom. Hogy itt tartunk. Nézzétek meg a Torockainak ezzel kapcsolatos videóját, és ez nem politikai hirdetés, hanem szimplán ébresztő jelleggel. Tehát logikai jelleggel, muszáj rátok tartozik. Jó, hogyha tudtok róla, hogy innentől fogva ez van. Legyetek boldogok és vidámok. Még egyszer. A Szent Joint szelleme fújjon rátok, végtelen füstöt, belétek a THC-t, és így tovább, és így tovább. Nézzétek meg a Rémálom, mi ez? Rémálomföld, vagy mi a faszom? Írd be Rémálomföld, YouTube-ba is ki fogja dobni, és folyass rá a szemgulódat a kislányra te is. Legyetek jó kis videó. Me gusta el fuego, me gusta, me gusta menear, me gusta.